California. There's something about to change. We're standing at the border where history is made. Get crazy. It's about to go down. It's about to get crazy. It's gonna be loud. This is our house. We do what we wanna. We'll blow the roof off. Everybody's coming. It's about to get crazy. It's about to go down. It's about to get. Sok boldogságot szeretünk! Sok boldogságot szeretünk! Ügyes vagy! Kedves Viki és Norbi, kívánunk nektek nagyon sok boldogságot! Igen, és mi mindig ott leszünk veletek. Nagyon szeretünk titeket, számíthatok ránk. Puszi! Kedves ifjú pár, nagyon sok boldogságot javak nektek, erőt, egészséget, és hogy készeresítek egymást. Vigyázzatok egymásra, és tartsatok ki egymás mellett. Mire válaszoljunk? Az ifjú párnak kell egy pár szót szólni. Jaj, az ifjú párnak. Szebbet nem tudok mondani, mint a tiszteletes úr mondott, de én azt mondtam nekik a kis ebéden, ami múlt vasárnap volt, hogy ha ez a legszebb pillanat az életükben, akkor így maradjon. De ha ennél lehet szebb, akkor azzá váljon. Mind a ketten értékes emberek, és megtalálták azt az értéket, amire ők számítottak az életükben, egyik a másik lelkében. És vigyázni fognak rá, és óvni fogják ezt az értéket, míg élnek mindig. Nagyon sok boldogságot, és gratulálunk az ifjú párnak. És sok gyereket kívánunk. Elsőnek is szeretnék gratulálni az ifjú párnak, mivel hogy úgy a fiam, és sok örömet, boldogságot az életben. Éljen az új pár. Szeretnék gyermekeimnek nagyon sok boldogságot, örömet kívánni. Legyenek mindig ilyen boldogok, mint ezen a napon. Nagyon sok boldogságot kívánunk nektek, szeretünk titeket, legyetek nagyon boldogok. Nagyon sok boldogságot kívánok nektek, legyetek nagyon boldogok, szeressétek nagyon egymást, és vigyázzatok egymást, nagyon szeretünk titeket. Sok boldogságot a fiataloknak! Sok boldogságot a fiataloknak! Puszi! Puszi! Legyetek Regina, te is. Boldogok! Pá, pá. Sziasztok!
az egész vendégséggel rád emlékeztünk. Ünnepélyes kísérettel eljöttünk ma érted, itt kell hagynod párodért a családi fészket. Szüleid, kik nagyon szeretnek, hűséggel, fáradtsággal felneveltek. Ne feledd jóságukat, imádkozzál értük, hogy öröm és boldogság lehessen közöttük. Mielőtt elindulunk az esküvői útra, egy szép virágcsoport nyújtjuk a kezedbe, örök emlékül a szent esküvőre. Fehér a csokor, fehér a fágyol, tudom, kedves mennyasszony, boldogságra vágyol. A másik szín a zöld a csokornak, a zöld színen reménykedj, hogy mit hoz majd a holnap. A másik... Fogad virágom szerető szívvel, semmiféle bánat szívedet ne érje, légy boldog és elégedett, hisz szíved elnyert, akit igazán szeret. Ha az életben boldog akarsz lenni, tanulj meg Istenben hinni, tűrni és szeretni. Mert a türelmes szív a boldogság forrása, a szeretet és békesség bányája tanyája. Ha ti egymás szívből szeretitek, a boldogság útját sosem veszítitek. Legyetek boldogok szívemből kívánok! Sok szeretettel köszöntöm Víg Viktória menyasszonyt, Kelemen Norbert vőlegényt, tanúikat és a kedves vendégeket. Elérkeztünk tehát ennek az ünnepségnek a legszebb pillanatához. Kérem a jegyes párt, hogy forduljatok egymással szembe, és fogjátok meg egymás kezét. És most megkérlek benneteket, hogy a következő kérdésre, melyet mindkettőtöknek felteszek majd külön-külön, a legőszintébb érzéseitek szerint hangosan és érthetően szíveskedjetek válaszolni. Először kérdezlek téged, Kelemen Norbert. Kijelented-e a jelenlévők előtt, hogy szabad akaratodból, senkitől sem kényszerítve, az itt megjelent menyasszonyoddal, Víg Viktória Enikővel házasságot kötsz? Igen. Kérdezlek téged is, Víg Viktória Enikő. Kijelented-e a jelenlevők előtt, hogy szabad akaratodból, senkitől sem kényszerítve, az itt megjelent vőlegényeddel, Kelemen Norberttel házasságot kötsz? Igen. Ezennel megállapítom, hogy mindketten érthetően itt mindenki előtt egybehangzó igennel, senkitől sem kényszerítve kijelentettétek, hogy házasságot akartok kötni. Pillanat. Igen. Nem, itt, bocsánat. Na, én is izgulok. Jó, és itt. Egyszer mondjuk lehet az egyik, másik. I think I wanna marry you.
Is it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Hogy az eskütétel előbb, előtt, itt a gyülekezetben jegyezzétek el egymást a gyűrű aranyával. Pedig fogjátok meg egymás jobb kezét, adja Isten örökre. Mondjad először is, te keresztény férfiú testvérem, esküszöm az élő Istenre, aki Atya, Fiú, Szentlélek, Teljes Szent Háromság. Egy örök igaz Isten. Hogy ezt a nőt, akinek most Isten színe előtt kezét fogom. Szeretem. Szeretetből veszem el őt. Isten törvénye szerint feleségül. Hozzá hű leszek. Véle megelégszem. Véle szentül élek. Véle tűrök. Véle szenvedek. És őt sem egészségében, sem betegségében, sem boldog, sem boldogtalan állapotában. Holtomiglan vagy holtáiglan. Hitetlenül el nem hagyom, hanem teljes életemben. Hűséges gondviselője leszek. Isten engem úgy segíjen. Amen. Mondja te is, keresztjén nő testvérem, esküszöm az élő Istenre, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes Szent Háromság, egy örök igaz Isten, hogy ezt a férfiút, akinek most Isten színe előtt kezén vagyok,
Szeretem. Szeretem. Szeretetből megyek hozzá. Szeretetből megyek hozzá. Isten törvénye szerint. Isten törvénye szerint. Feleségül. Feleségül. Hozzá hű leszek. Hozzá hű leszek. Véle megelégszem. Véle megelégszem. Véle szentül élek. Véle szentül élek. Véle tűrök. Véle tűrök. Véle szenvedek. És őt sem egészségében, sem betegségében, és őt sem egészségében, sem betegségében, sem boldog, sem boldogtalan állapotában, sem boldog, sem boldogtalan állapotában, holtomiglan vagy holtáiglan, holtomiglan vagy holtáiglan, hitetlenül el nem hagyom, hitetlenül el nem hagyom, hanem teljes életemben, hűséges segítő társa leszek. Hűséges segítő társa leszek. Isten engem úgy segéljen. Isten engem úgy segéljen. Amen. Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty. She tied you to her kitchen chair, and she broke your throne, and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Yeah.
about my culture. It's a late night show like Conan. Ez volt a fő próba.
Akkor ez volt a főpróba, tisztelt hölgyeim és uraim. Azt mondtam Magyar, hogy ezt mindenképp játsszuk el, ezt a főpróbát. Mert meg tudjuk gondolni, szóval van az a pénz, amiért mi oda dobjuk. Várjuk, nem akadnak tényleg három a magyar csukó, úgyhogy ide várom minden kedves hölgyemét, Bajdon Lázok, a magyarszony hátra mögé. Sorakozni, hölgyeim, figyelj mindenki, és közben készülnek a még hajadó meg nem nőtül. Spáltai úriemberek, és akkor figyelj mindenki, háromra repül a mennyasszonyi csoport, most tényleg háromra. Egy, kettő, három. Már lehet tapsolni, tisztelt hölgyeim és uraim. Kedves neved. Zselyke, hölgyeim és uraim, kérnék egy hatalmas tapsot Zselykének, és gratulálok neki. Nagyon lelkesek az úriemberek. Főleg így már megint a célzóvizet, figyelj mindenki, háromra! Egy! Kettő! Három! Meg lehet tapsolni, tisztelt hölgyeim és uraim! Jövendő belé vőlegény! Pass by her window.
látom, látom a kapos jumátom, Isten, de soha hallottam, fényes náció. Ha egyszer a lépám, a körközöm hétről majd hirázom, rám többé nem találtok rosszat. Okay.
bemegyünk egészségügyi velünk, hogy Norbi ezt ne lássa, menjünk az előtérbe ide. És hogy ő még, és ő Norbi kérhet, soha nem tudja, hogy ezt kérheti az édesapának a segítségét. Azért, mert szeretem. Még egyszer kérnék a tapsot, hölgyeim és uraim. Háromból egy megvan, halljuk a másodikat. Azért, mert őszinte vagyok hozzá. Ezt is elfogadjuk, vagy leszel hozzá ezután. Továbbra is minden nap. És akkor halljuk a harmadikat. Azért, mert megkértem a kezét, igen, mondod, ezért hozzám a feleség, és vissza ne jönni hozzám. Hát, azért nagyon gyengébb a barátok a kettő. Szóval az első az, hogy nagyon szeretném és fogni szeretni mindig. A második az, hogy mindig őszinte voltál és leszel hozzá. A harmadik pedig tényleg egy őszinte, erős, nyomós érvet kapott, hogy miért éri meg neki, hogy visszakapd őt. Azért, mert nagyon boldog élete lesz mellette. Meg lehet tapsolni. Szóval azt mondja, azt hiszem, hogy a kedves mennyasszony kintről, hogy három a magyar igazság és egy a ráadás. Na szóval halljon még egy olyan igazi erős, őszinte, nyomós érvet okot, hogy miért éri meg neki, hogy visszajöjjön hozzá. A tenyeremen fogom őt hordozni. Azt a mindenit meg lehet tapsolni, tisztelt hölgyeim és uraim! Az elsővel meg vagyunk. Azt mondta a kedves most már feleséget, hogy visszajön hozzád, és meg is bocsát neked, amiért hagytad, hogy ellopják. Tényleg megbocsát neked, de csak egy feltételen bocsát meg neked, hogyha legalábbis megpróbálod, ha nem is elénekled, de megpróbálod elénekelni, aki egy jó asszony mindent megbocsát című számból. Tisztelt hölgyeim és uraim, most kérnék egy hatalmas biztosan a tapsot! Na szóval... És akkor el is lehet szavarni azt mondják, figyel mindenki. Még egyszer kérnék egy hatalmas pizzató tapsot, tisztelt hölgyeim és uraim! Hatalmas! Köszönöm egyszer, jó? Adom a mikrofont, figyelj! Egy jó asszony mindent megbocsát. Elég gyenge, Norbika! Mindent megbocsáj. Egy jó nagyon, és mindent megbocsáj.
Azt, amit egyszer láttam már,
tényleg újra segíts nekem. Ha még egyszer itt lennék, csívogatnál, mint a szél, én külön nem érezhetem. Rami magányomban álmodoztak újra, hogy egy napon visszajössz hozzád. Yeah.